Ez durva. Nem egy limbointó. Mit fordult, mint bedőlni? Valószínű ott van az egész csuklója. Közben ki az egyenesben egy vezetőváltást láthatunk. Ugye ez a versenynek a különlegessége, hogy vezetőt kell cserélni verseny közben. És ez látható most kint a hosszú egyenesben. És el is indult a új sofőrrel az autó. Nem tudom, ez milyen szép is vékonka. És megszólalt a szurkolótáborról is, ezt várjuk, igen, hajrá, hajrá! 31-essel a Dömper csapatának van egy viszonylag hangos szurkolótábora, akik Kecskemétről jöttek, igen. Tavaly is ők voltak a leghangosabbak. Saját fotóssal érkeztek. Áronban. Közben 18-assal a Félix Oradea csapata is útra kelt, hiszen most hagyja el a kört. A 29-es versenyző pedig lassan egy kört tesz meg. És hát szeretnénk felhívni szíves figyelmeket arra, hogy betét programjaink is vannak a verseny mellett. Méghozzá 10 óra 45 perckor kezdődik majd a színpadi program. A Grasshoppers akrobatikus rock'n'roll tánccsoport fellépése. Őket láthatjuk majd a színpadon. Ezt követően lesz egy gyermekrajzpályázat eredményhirdetés, utána a Tóth Pál fizika tanár bemutatója, és 12 óra 15 perc környékén az Agria Tánc együttes műsorát láthatjuk fent a színpadon. Jön a 4-es csapat versenyzője a cél felé. És a rajtból kigörült a 21-es számú